Tessék figyelni, egyszer indulunk versenyző, figyelem. No, versenyző, figyelem. Right. Nézzük most a menetét. Jó volt benne. Hogy látni? Így csak a utasításról. Megtalad meg. Ellen, Patika, Galler, Zsolti, Bence. Gábor, ez a során. Akiben sokat az emelmény, az a lényeg, konkrétan a sorverseny. Ellen, Galler, Zsolti és a Bence. Nézzük. És mikor volt a Bencének? Nézzük a Gallerre minket. Az egyes számú kapja a Bence. Harmadik helyen van, ötös a Galler, ő másodikos. 1-50-nél vagyunk, bocsánat. Ott másodikos, egyszerűes volt, még 2-3. Tehát köszönjük szépen. A Bence akarja, hogy meg hogyan szóljuk, úgy néz ki. Mutas valami. Bence az élen, György a második, György a harmadik, Zsolti a negyedik, Ákos ötödik, Laci a hatodik, Gábor hetedik, György a nyolcadik. Szép voltákos, sok volt benned a falra.
Engedd el a gázt. Befutóra várunk. Befutóra várunk. Felekbefutott. Engedte, befutott Bogárvali, befutott. Többiek még utolsóak, még jöjjenek. Nagy Gábor befutott. Jó, minden hangosát, hogy befutott. Péter Zsolt befutott. Patnika befutott. Igen, az összes.